new psychological study from the National Institute of Mental Health. Just this morning, along with his longtime psychiatrist. The circle of depression is growing wider, broader. 15% of women suffer from this disorder. Affecting over 20 million Americans. Changes that have occurred in the brain. Abnormalities in the neurotransmitters. Got a problem, they've got a drug. 6 million American kids take prescribed medication. Psychiatric care. But what if the criminal is mentally ill? The punishment, a form of aversion therapy. Can't get cures on the show, but I want to. Seasonal affective disorder. Oppositional defiant disorder. Even Schools criticized for over-prescribing. Akármerre nézünk, mindenütt ott van. Úgy gondolja, hogy a pszichiátriának semmi köze önhöz. Gondolja csak végig újra. A pszichiátria egész területe beférkőzött életünk minden részébe. They basically believe that everyone is mentally ill. You smoke too much, it's a disease. You're too unhappy, it's a disease. You're too thin, it's a disease. You're too fat, it's a disease. Where are these coming from? These are coming from the minds of psychiatrists that are dreaming these things up, writing papers and getting published with their names on it, creating these new diseases. First he said that I had ADD. Then he said that I was depressed. Then he said I might be bipolar, but I don't have ADD anymore. And he said, you know, I've been noticing you, and I wonder if you have it too. What they decided is that both my husband and my son had a chemical imbalance that needed to be corrected with a chemical balancer. There is not one shred of credible evidence that any respectable scientist would consider valid, demonstrating that anything that psychiatrists call mental illness are brain diseases or biochemical imbalances. It's all fraud. There's no reliability of diagnosis, and there is no science. It's just pseudoscience. It's pretend science. This is one of the most open secrets in all of America in the psychiatric field, that nothing is being done that's legitimate, and they're billing for it. A pszichiáterek szerint a föld népességéből több mint 1 milliárd ember mentálisan beteg. Az elmúlt 30 évben 543 millió embernek írtak fel pszichiátriai szereket, és jelenleg 17 millió iskoláskorú gyermeknek adnak serkentőszereket és antidepresszánsokat. Amikor nemrégiben a pszichiátereket szakmájuk tudományos alapjairól kérdezték, azok, akik hajlandóak voltak válaszolni, csak mentegetőztek. Psychiatric illness is not really illness. How do you evaluate if someone is cured or sick? Cure is certainly something we look forward to. We have no earthly idea how to accomplish. We're not good at causes. We don't know what causes mental illness. De ez nem akadályozta meg őket abban, hogy magukat a mentális egészségügy szakértőinek nevezzék, és embereket akaratuk ellenére kezeljenek. És az eredmény? This psychiatrist, man who's supposed to work to heal people, has done nothing but destroy this man's life, and in destroying his life, destroying the lives of all of his loved ones. Excuse me. They've damaged and ruined my son, and they've trapped him in a system. The way that they treated him and made him feel like he was worthless. Bryant was being kept dumb and high on Ritalin so that they could make $2,500 per month. He gave me Valium, and I got addicted to it. It wiped out my life. My life has been ruined. My joy has been stolen. She was laying there. She took two gasps of air and died right there in front of me. It is really tragic. It's awful. And it's being done for money. That's why it's being done. Oh, it's got to be in the billions. I don't know the exact number, but it's got to be in the billions. It's just unbelievable. This is so big that it boggles the mind. Vegye a most látott emberi tragédiákat, és szorozza meg őket több millióval. Az elmúlt 4 évtizedben közel 2-szer annyi amerikai halt meg állami pszichiátriai kórházakban, mint 1776 óta az összes amerikai háborúban együttvéve. A biztosítótársaságok 69 milliárd dollárt fizetnek ki pszichiátriai kezelésekre minden évben, ezzel megduplázva a betegbiztosítási járulékokat. És miközben több mint 2 billió dollárt söpörnek be évente, a pszichiáterek egyetlen gyógyulást sem tudnak felmutatni.
Nehéz elhinni? Pontosan ez az, amire számítanak. És amint azt látni fogja, ez az, ahogyan már a kezdetektől fogva megúszták. The roots of psychiatry have to do with control, power, and alienation from certain groups of people who were uncomfortable to be around. They were locked up in these places to get them out of the way. The history of psychiatry, I think, really is related to institutions. A Bethlehem Királyi Kórház Londonban a világ egyik első pszichiátriai intézete volt. A gyakran Bedlámnak nevezett kórház nem nagyon különbözött egy raktártól, ahová az őrültnek tartott embereket bezárták. A bentlakókat fülkékbe vagy ketrecekbe zárták. Hozzáláncolták a falakhoz, és rendszeresen korbáccsal verték. Az intézet pedig belépőjegyeket árusított, hogy mindezt megnézhessék. A 18. században William Betty volt az első, aki azt állította, hogy az ő intézetei meg tudják gyógyítani a mentális betegeket. Bettyt Anglia egyik leggazdagabb emberévé tették az intézetei, miközben kezelései ugyanolyan embertelenek voltak, mint a bedlami kezelések, és senkit nem gyógyítottak meg. Pénzügyi sikere másokat is intézmények alapítására késztetett, és a pszichiáterek elkezdték kiaknázni ezt az üzleti lehetőséget. This was an era where, on both sides of the Atlantic, specialized institutions for the mentally ill are beginning to be built in large numbers. Those institutions date back certainly to the beginning of the 18th century, and in a few cases even earlier than that. But the explosive growth of an asylum sector, of asylumdom, as some historians have called it, is very much a 19th century phenomenon. It's that period when the state is persuaded to invest tax dollars in building these places. Bár az intézmények vezetői egyre gazdagabbak lettek, a pszichiáterek hitelessége nem volt elég nagy ahhoz, hogy a bevételüket a lehető legmagasabb szintre emeljék. In order to justify their profession, they needed to come up with these biological solutions, or they didn't have any profession. The only way for them to solve that was to attempt to start believing that these people that were suffering from emotional disorders was from a biological basis. Whatever was done to make this person more manageable would be simply called a treatment. And the sad reality is that many of these so-called treatments were, in essence, torture. The near-drowning devices that were developed in this period, for example, must have been appallingly frightening. For example, one device involved putting the patient into a coffin, closing the lid and dumping it into a bath of water, and then opening it up and trying to revive the patient. There were a range of these things, and the mortality rate was very, very high. Ezután a pszichiáterek azzal igyekeztek hitelesebbé tenni eljárásaikat, hogy orvosi kifejezések köntösébe bújtatták azokat. A kezeléseknek ezt az újracsomagolását orvosi modellként ismerjük. Somebody who's really hyper and manic, if you're wrapped up in a cold sheet and dunked into some water, you're going to quit acting manic because that's a punishing treatment. So, but as soon as the symptoms started to go away, they started to believe that somehow by wrapping them up and dunking them in cold water, it was draining the toxics out of their body. So they built the medical model around that. A mentális betegségek biológiai elméletének egyik továbbfejlesztője, az amerikai Benjamin Rush azt az ötletet vetette fel, hogy az őrültséget a fejben található túl sok vér okozza. A gyógymód pedig minden lehetséges eszközzel eltávolítani a vért. Lekötözéssel, hideg vízzel, érvágással, sőt, ijesztéssel. Ezzel egy újfajta orvosi modellt alapozott meg. Benjamin Rush was probably the most famous American physician of the Revolutionary era. Rush was known as the master bleeder. He bled his patients for madness. He also invented something called the tranquilizer. It's a chair that looks a little bit like an electric chair. The patient was confined in this apparatus
sometimes with cold water applied to his or her head, for some hours at a time, and Rush announces in a letter that he's invented this new contraption and dubbed it the tranquilizer. Rush gyakran halálos kimenetelő eljárásait 1812-ben írt tankönyvében részletezi, ami a következő 70 évre a pszichiátria irányadó forrásműve maradt. Annyira tisztelték, hogy 1965-ben az ő arcképét vésték az amerikai pszichiátria atyaként az Amerikai Pszichiátriai Társaság hivatalos pecsétjére. Az 1800-as évek végére a pszichiátria annyiszor vallott kudarcot az őrültség gyógyításában, hogy pénzforrásaik elapadással fenyegettek. Így újabb orvosi modelleket kényszerültek feltalálni. The cures promised were not delivered. So by the 1860s and 70s, a growing mood of pessimism was covering Europe and North America, that effectively the new institutions were ever growing in size, but not growing in their effectiveness. A 20. század azután további orvosi modelleket hozott. Az amerikai pszichiáter Henry Cotton csonkolni kezdte a páciensek különböző testrészeit, azt állítva, hogy ez egy nagy áttörést jelent a mentális betegségek kezelésében. The earliest target was the teeth and then the tonsils and the sinuses, but when patients didn't get better, the enthusiasts for this treatment then started to move down the body and to say, well, obviously patients have swallowed bacteria in their saliva, so stomachs need to go, spleens need to go, colons need to go. A nyilvánosság egyre inkább tiltakozott a páciensek kínzása és megcsonkítása miatt. Így a pszichiáterek újabb módszereket találtak fel, melyeket csodaszerként üdvözöltek. De mindegyikről bebizonyosodott, hogy nem hatékonyabb és nem kevésbé barbár, mint az előző. This is a history of psychiatry, more or less, to damage the patient. I mean, this is a version of the original model, which was to chain them like animals. If you're doing it to somebody because you insist that they have to change, and you're going to do that by turning the screws, you might say, whether it's with medication, restraint, whatever, that's torture. And a huge part of what psychiatry has done really comes down to torture. A 20. század során a pszichiátria folyamatosan igyekezett azzal bizonyítani létjogosultságát, hogy orvostudományként lépett fel. De csak egyre hatékonyabb módszereket találtak fel a mentális és fizikai kínzásra, és arra, hogy halált okozzanak. És ez az örökség folytatódik a modern pszichiátriában, az eddig legjövedelmezőbb orvosi modell megvalósításában, emberek millióinak begyógyszerezésében. Ám ennek megvalósításához a pszichiátereknek először is le kellett rombolniuk az emberiség önmagáról való hitét. Úgy határoztak, hogy az ember nem az, aminek gondolja magát. Németország, Lipcsei Egyetem, 1879. Wilhelm Wundt professzor az emberi érzékeléssel kísérletezik. Wundt kijelenti, hogy az ember gondolkodása, személyisége és viselkedése nem több, mint kémiai reakciók az agyban. Wundt became frustrated with his inability to change behavior because he was dealing with the original, psychology. That's the psyche, that's the soul. He created a new science, which was based on man being an animal without a soul, to be trained. Not to be a thinker, but to be trained. A világ minden részéből érkeztek tanulók, hogy tanulmányozzák az ember lélektelen organizmusként való új meghatározását. A korszak hangulatát Friedrich Nietzsche német filozófus szavai jellemezték a legjobban. Gott ist tot. Gott bleibt tot. Wir haben ihn umgebracht. Wundt elméletét követve az orosz Iván Pavlov a viselkedés befolyásolhatóságát kutató állatkísérleteket folytatott. Pavlov studied in Wilhelm Wundt's laboratory in Leipzig, Germany, in the late 1800s, and he experimented with dogs, with electrodes and stimulus response, denying
privileges to denying rewards. And he noticed that when you brought out some food in front of animals, dogs in particular, that they would begin to salivate. So he'd ring the bell at the same time that he brought the food out, and then eventually, instead of bringing the food out, he just rang the bell, and of course the dogs got all excited. He called that a conditioned reflex. Pavlov első emberkísérleteit gyermekeken végezte. Kiukasztotta a kicsik arcát, hogy összegyűjthesse és megmérhesse a nyálukat. Pavlovian conditioning became one of the major foundations of a lot of behavioral science research in the 20th century. Az az elgondolás, hogy a viselkedést ismétlődő kondicionálással befolyásolni lehet, behaviorizmus néven vált ismerté. The behaviorists believe that all children are animals and can be trained as animals. This was the view of behaviorists. As a matter of fact, John Watson, the most famous of the behaviorists, says that you have to treat human beings or look at human beings the way you would look at the ox you slaughter. See, the behavior is not interested in what's up in your head or your soul because they don't believe there is a soul. Watson utóda, a harvardi pszichológus B.F. Skinner úgy gondolt, hogy a viselkedés valamennyi formáját lehetséges manipulálni a pszichológus céljai szerint. Skinner developed what's called operant conditioning, where he was able to demonstrate you can change animal behavior by certain schedules of reinforcement, by giving them rewards at certain times, and then you can teach pigeons to play ping pong, for example, and you can teach rats to run mazes. And you can teach human beings to seek certain economic or societal rewards. Skinner could actually shape new behavior patterns, and this actually was the sort of thing he quite soon became very famous for. Leghírhettebb találmánya talán a Skinner doboz volt. He was designing the Skinner box, which is something like a big playpen, but everything in it's controlled. The temperature's controlled, the light's controlled, and so on. And the idea is then you present children with certain stimuli that you want them to learn to react to. Skinner közel egy évre saját lányát zárta be ebbe a patkányoknál használtakhoz hasonló dobozba. The child was stimulated and had to respond in a certain way, like a chicken or a rat in a cage. Because they firmly believe that children are animals. If you believe, though, that a child is a human being, you can't train him like a rat. Ma összesen mintegy $40 millió fordítanak az adófizetők pénzéből az Egyesült Államok Országos Mentálhigiénés Intézete viselkedés pszichológiai kutatásaira. Ez az összeg 1948 óta összesen $19 milliárd tesz ki. Ezekkel a támogatásokkal a pszichiáterek ugyanolyan kondicionáló technikákat alkalmaznak, mint amilyeneket Pavlov, Watson és Skinner dolgozott ki. A fiatalkorú bűnözők egyik nevelőintézetében a gyerekeket 270 voltos feszültséggel sokkolják, elrettentő terápia címén. Antoine was having a number of problems because he was up at a center that was shocking him every time he did anything. There was a button on a little, almost like a TV remote, that would be used and pushed. They will get an additional shock for trying to remove the electrode. So they're expected to sit there and let this electricity pass through their skin without trying to remove it. If they yell in anticipation of the shock, they will shock the student an additional time for yell. The cost to send a student to Judge Rottenberg from New York is about $214,000 per student. These students are tortured. They're given this electric shock therapy for no other reason but to inflict pain. Más esetekben szexuális rendellenességeket igyekeznek elektrosokkal orvosolni. Az agytevékenység blokkolását célzó mágneses impulzusos kezelésért és a műtéti úton beültetett elektródákon át végrehajtott viselkedésjavító sokkoló terápiákért akár $100,000 is elkérnek páciensenként. És miközben ez a lélektelen tudomány olyan viselkedésmódosító technikák kidolgozásához vezetett, melyek kutatása továbbra is milliárdos támogatást élvez, emellett megalapozott egy másik, milliók halálához vezető pszichiátriai mozgalmat. January 1945. As World War II comes to a close, the full horror of Hitler's final solution is exposed. With grotesque killing factories, unparalleled in human history,
Mass graves filled with corpses of men, women and children, murdered by starvation, bullets and poison gas. What could drive men to commit such atrocities against their fellow human beings? A válasz az eugenika nevű áltudomány, melyet pszichiáterek hoztak létre és hirdettek évtizedekkel a nácik hatalomra jutása előtt. The eugenics movement got started in 1883 with Francis Galton, and he felt that human beings should take evolution in their own hands, and that the most talented individuals, the most healthy individuals, the most attractive individuals should have more offspring. There was great concern that people that they considered had poor genes were reproducing faster than the people they considered had good genes. They felt that a medical solution might be the proper one. This is what led to the sterilization movement. It resulted in sterilization of mentally ill people, sterilization of retarded people, sterilization of people we don't like politically and sociologically. So the problem is not with genetics. The problem is a pretend phony genetics used to justify inhumane social policies. Bár soha nem bizonyult többnek egy elméletnél, a 20. század korai szakaszára az eugenika már közel 30 országba jutott el, Angliától Brazíliáig, Mexikóig, Svédországig, Oroszországig, valamint figyelemreméltó módon az Egyesült Államokig, ahol a kényszer sterilizációt széles körben gyakorolták. Eugenics movement in Germany was somewhat different than the eugenics movement in the United States in that there were many more physicians and psychiatrists. Alfred Plutz was one of the pioneers in the German eugenics movement and how to control the population of those whom he considered inferior. In 1905, along with his brother-in-law, Ernst Ruden, he established the first organization for racial hygiene. Alle Nationen haben sich mit einer außergewöhnlich großen Menge an minderwertigen, schwachen, kranken und Verkrüppelten abzugeben. Durch kluge Gesetze über Sterilisation würden wir auch in der Lage sein, den vernünftigsten Weg der Zeugung herbeizuführen. Hitlert különösen az amerikai eugenikus Madison Grant nyűgözte le. Grant a Nagy faj letűnése című könyvét Hitler személyes bibliájaként emlegette. Mein Kampf című könyvében Hitler tovább dicsőítette az eugenikát, mint azt a tudományt, ami újjáépíthetné a német nemzetet. Dem ist es nicht erlaubt, seine Krankheit an seine Kinder weiterzugeben. Das Recht auf persönliche Freiheit wird durch seine Pflicht, die Rasse zu beschützen, eingeschränkt. The German eugenicists welcomed the Nazi advent to power because the Nazi program could fund the very programs that they had in mind. The Nazis gave them political support, financial support, and conversely, the psychiatrists gave the Nazis a medical justification for their genocidal policies. Something like 40% of German psychiatrists had joined the SS by 1933. They weren't forced into the SS, they just joined it naturally, because the beliefs were very, very similar. Ruden and his work led directly to the decision to move from sterilization to murder. Tervük egyszerű volt. Először is győzd meg a tömegeket, hogy a nem kívánatos gyenge elméjűek meg akartak szabadulni létük terhétől, csak nem tudták ezt elmondani, és hogy megölésük irgalmas cselekedet. Majd terjeszd ki az alsóbrendű kifejezést Jehova tanúira, a zsidókra, a cigányokra, a homoszexuálisokra, mind érdemtelen az életre. A pszichiáterek propagandafilmeket készítettek, melyek a náci gyilkos filmekként váltak ismerté, és amelyeket Németország mind az 5300 moziában játszottak. Geisteskrankheit ist als ein Erbübel eine der größten Gefahren für die Volksgesundheit. Irrtum ist, dass sich solche Kranken glücklich fühlen und am Leben hängen. Sie haben überhaupt kein Daseinsbewusstsein. Wer von ihr befallen wird, dem ist die schwerste Last des Schicksals auferlegt. Ein Dasein ohne Leben. It first started with passive violence, which is starvation,
It then intensified to lethal injections, and finally it developed into systematic gassing and cremation. Főhadiszállásuk Berlinben volt, a hírhedt T4 kódnév alatt. T4 program was named after Tiergarten 4, which essentially resulted over a period of time in the murder of about 70,000 people who were deemed mentally retarded, emotionally distraught, or physically handicapped by the Germans. They were called life unworthy of living. A gyilkolást pszichiátriai intézetekben tesztelték szerte Németországban, majd áthelyezték a koncentrációs táborokba, ahol a legnagyobb német pszichiáterek lettek a kivégzők. Paul Nietzsche, a T4 igazgatója kijelentette. Das Aussortieren in den Konzentrationslagern lief etwa genauso ab wie in den Nervenheilanstalten. Und mit selbigen Erfassungsbögen. 6 million Jews died in concentration camps and as a result of Nazi extermination policies. Rudin congratulated Hitler for making his, that is Rudin's 30-year dream, come true. A nácik veresége után egy nemzetközi bíróságot hívtak össze, hogy bíróság elé állítsák a pszichiátriát háborús büntettei miatt. Ám amerikai pszichiáterek a pszichiátria jövőjének megszűnésétől tartva közbeléptek, és a felelősséget egy maroknyi német pszichiáterre hárították. There were some doctors who were prosecuted, but very few. Ernst Rudin returned to Switzerland at the end of the war. He did not serve any prison time. One of the strangest things of all about the legacy of Nazi science is that some of the nastiest psychiatric eugenicists at the end of the war went back to work either in Germany or sometimes in the United States. Ami a nem kívánatos emberek elpusztításának pszichiátriai tervével kezdődött, az már a szétterjedt a civilizált világban, és 11 millió ember meggyilkolásáért felelős. A pszichiáterek, akiket soha nem állítottak igazságszolgáltatás elé, mint látni fogjuk, folytatták az eugenika előmozdítását szerte a világban, ma pedig láthatjuk az eredményeket. Rasszizmus, emberi szenvedés és véget nem érő társadalmi konfliktusok. After World War II, a new eugenics was resurrected out of the bones and ashes of the old eugenics. The eugenics movement has been at the forefront to establish a new scientific racism that justifies oppression and exploitation and racism. A fajgyűlölet valójában elválaszthatatlan a pszichiátria gyökereitől. The entire history of psychiatry, beginning with scientific conclusions that were made in the 1830s, was an effort to prove the intellectual inferiority of African Americans. Benjamin Rush is the father of modern psychiatry, and he is the one that gave us the term nigritude. He said that all blacks have inherited this disease, and this particular disease, it caused them to be inferior. In addition to that, it was the reason why it was very important that blacks remain segregated and separate from whites so that whites did not inherit this disease. Rush kijelentette, hogy a negritud a lepra egyik formája, ezzel igazolva az elkülönítés orvosi szükségszerűségét. Ez egy érv lett a rabszolgaság folytatásához. The fact that you have brutalized a whole group of people had nothing to do with that. It had everything to do with some genetic link and that basically you were just a diseased person, so when a slave master wanted to get rid of a recalcitrant slave, they could just say, oh, well, they're suffering from this disease. Drapetomania, that is the name of the mental disorder that was contrived by Samuel Cartwright, who said that blacks have a mental disorder if they had a desire to run away from slavery. Running away became such a common problem that psychiatrists attempted to give that a disease. He says, but that's a cure for that. And the question was, well, what's the cure for that? Frequent whippings, frequent whippings. You'd be surprised how that disease clears up when the lash is put in place of their excuses. A rabszolgaság megszűnése után a pszichiátriai fajgyűlölet nem csak hogy fennmaradt, de felerősödött.
Az American Journal of Psychiatry hivatalosan kijelentette, hogy a feketék, mint a barbárok és a kanibálok leszármazottai, kevéssé alkalmasak a civilizált életre, miközben az áltudományos eugenika fokozta a fajgyűlölő tevékenységeket. There is a clear and long and intimate connection between the eugenics movement and the Ku Klux Klan. Harry Laughlin, who was the Carnegie Institution's director of the Eugenics Record Office, had close relationship to the Ku Klux Klan through the publication of a book called White America, which was written by a major Klan leader. So Laughlin wrote a glowing review of the book in the Eugenics News. And at the same time, you have the Ku Klux Klan using eugenics to justify their racist goals. De a pszichiátriai fajgyűlölet nem korlátozódott Amerikára. A 20. század legsúlyosabb visszaélései Dél-Afrikában történtek, ahol a kormányzat a Hitler által használt fajgyűlölő elméleteket és gyakorlatokat folytatta. Ez nem véletlen, hisz a miniszterelnök az 1920-as években pszichológus hallgatóként a náci Németországban tanult eugenikát. Dr. Henrik Verwoerd is regarded as the architect of apartheid. He saw South Africa as a divided state with whites, blacks and brown people living in totally separate areas, with black people having no rights whatsoever. Az apartheid megvalósításával a pszichiáterek elmegyógyintézeteket hoztak létre szerte az országban, amelyek valójában rabszolgamunkatáborok voltak. These places operated under a private company by the name of Smith, Mitchell and Company. They were saving money through the cheap accommodation for psychiatric patients, while making massive fortune out of money that Parliament had appropriated for medication. So it was a corrupt system. Amikor ez a tevékenység végül is napvilágra került, kiderült, hogy 67 000 bebörtönzött ember halt meg. Ugyanakkor a pszichiáterek $117 millió gyűjtöttek össze a dél-afrikai kormány támogatásából. Az Egészségügyi Világszervezet jelentést adott ki, amely kijelentette, hogy a pszichiátria terjesztette el a rasszizmust, illetve hogy az apartheid párhuzamba állítható a rabszolgák birtoklásával és kereskedelmével. 1971-ben az Egyesült Államokban Louise Jolie West pszichiáter folytatta a pszichiátria fajgyűlölő örökségét, kitervelve a titkos, erőszakközpontnak nevezett elrettentő terápia kísérletet. A kormány által támogatott terve elektródákat ültetni az afroamerikai és spanyol férfiak agyába, hogy bármilyen erőszakos viselkedés esetén sokkolni lehessen őket, és ha ez nem működne, akkor kémiai úton drogokkal kasztrálni őket. Amikor West fajgyűlölő terve miatt az emberek felháborodtak, a tervet gyorsan félretették. Bár a pszichiátria könyörtelen fajgyűlölő elméleteit elnyomták, meg nem állították őket. 1994-ben Richard Hurston pszichológus, a The Bell Curve című könyv társszerzője azt állította, bizonyítani tudja a feketék genetikai rokkantságát. The bell curve really argues a very old eugenics idea. It argues that people are born with different kinds of intellectual abilities, that these are inborn pretty much at birth. It goes back to the notion that somehow black people are genetically and biologically inferior to white people as a way to justify what was really its programs of social racism and social sexism. And you see that kind of thinking going on in public school testing and IQ testing and educational testing and tracking. And this new tool fit into that old mold. It was a new tool that could prove the intellectual inferiority of African Americans. The psychiatric profession has done great damage, certainly in the past, and far too many in the present, too, to subvert democracy and perpetuate racial stereotypes, even more, deep racism in society. We have to battle against this continual misinformation, disinformation, pseudoscience. It can be repackaged in whatever form or format it is. But if it is based solely upon the color of one's skin and then is the merit of that human being, I just reject it. Így napjainkban a gyűlölet lángja, amelyet áltudományos hazugságok táplálnak, tovább ég. Ez a pszichiátria öröksége. Igazolás a fajgyűlöletre és ürügy a politikai elnyomásra.
быть верными коммунистическим идеалам, убежденно, с революционной настойчивостью претворять в жизнь ленинский завет, учиться коммунизму, трудиться самоотверженно, по-коммунистически, всей жизнью своей, утверждать на земле дело Ленина, дело партии. Клянемся! A szovjet rendszer abszolút hűséget követelt. Azokat, akik nem követték a párt irányvonalát, disszidensnek nevezték és az állam ellenségének bélyegezték. Ha valakiről csak egy suttogás is eljutott a titkos rendőrséghez, az illető eltűnt az egyik speciális pszichiátriai kórházban. A kockázatok ellenére ezek az úgynevezett disszidensek cselekedtek a szabadsággal kapcsolatos eszmékért. Я вел жизнь тайную, конспиративную. Никто не знал, что я это делаю. У меня была маленькая подпольная типография, и я стал делать листовки. Ugyanekkor mások hűséges szovjet állampolgároknak tartották magukat. Я, например, считал, уверенно считал, что я один из лучших советских людей. Когда уже даже меня арестовали и написали особо опасный государственный призыв, я рассмеялся. Я при нем, при этом же самом нынешнем генерале, рассмеялся. Он меня вызывает pszichiátra na útra. A szovjet pszichiáterek szerint ezek az emberek hajlíthatatlan meggyőződésben szenvedtek, amely egy új betegség, a lassú skizofrénia egyik tünete volt. Вот когда допьешь все, тогда я заем. Так, до конца пей. Перепей, я не буду с ним. Ребята, не заставьте его. Давай пей. Mint ahogyan más országokban, a szovjet pszichiáterek is erős drogokat írtak fel, hogy meggyógyítsák pácienseiket. Они никогда их с удовольствием не принимали. И находят пути их не принимать. Мы же обязаны просмотреть прием лекарств, чтобы больные лекарства дошли до больного. Вот они где-то уже, как говорится, в горле проглатывают, все, ротовая полость чистая. И потом вот такие делают какие-то движения, отрыгивают. Врач на обходе говорит: как себя чувствуете, Петр Петрович? Я говорю: послушайте, вот, а там, когда 5 кубиков галоперидола, то надо, например, слюна до полу, там перекошенность вся, значит, одни мышцы растягиваются, другие сокращаются, совершенно ужасные позы, лицо все ужасное, на душе страшно просто. Я человека, вот самое главное, описать это состояние невозможно. Санитары совершенно безнаказанно могли избивать. По любому поводу. Или вообще без повода. Вот, например, санитар открывает дверь, если тут ты оказался, например, в проеме двери. И вот этого достаточно было, чтобы, скажем, получить удар. Если больной, скажем, оказывал сопротивление при избиении, то его могли привязать и привязывали, и избивали, и продолжали избивать уже привязанного. Проходит, допустим, год-два, там выписывают убийц, выписывают насильников. Михаил, ты бы лучше убил бы кого-нибудь, мне бы легче было тебя отсюда вытолкнуть. Это было, вот, растало такое чувство безысходности. 1967 és 87 között a szovjet kormány több mint 2 millió embert tartóztatott le, akiket politikai okból mentálisan betegnek nyilvánítottak, és pszichiáterek kényszergyógykezeltek. A pszichiátria ma is a kormányok kényszerítő eszköze mindenütt a világon. What we've learned is that in Gitmo or Guantanamo Bay, that we had teams of healthcare professionals called the biscuit teams, behavioral scientists, psychologists, working with the military to advise them on how far you could push a prisoner. There are abuses that have been documented around the world. We have healthcare professionals who have committed potentially
acts of treason within their medical ethics. And there's nobody supervising that. There's nobody making them stand accountable to their medical ethics. De a pszichiáterek sohasem kizárólag a politikai foglyoknál alkalmaztak testi és mentális kínzást. A történelem során átcsomagolták ezeket, és terápiaként adták el a nagyközönségnek. Az 1920-as évektől a pszichiáterek új eljárásokat tettek magukévá, melyek állítólagos működése az agy szándékos károsításán alapult. Manfred Sokal had this notion that he could kill just the bad brain cells, that somehow we have good brain cells, we have bad brain cells. So if you give people enough insulin, you kill those bad brain cells, and if the person survived this epilepsy, they would be better off for it. Bár a görcsök súlyos gerincvelősérüléseket okoztak a páciensek 40%-ánál, Sokal a páciensek gyermeki állapotát hangoztatta, és kezelését sikeresnek nyilvánította. A kórházak inzulinkortermeket építettek, és a kómaterápia nagy üzletté vált. A magyar Meduna László úgy gondolta, ő aztán meg tudja szüntetni a mentális betegséget azzal, hogy agykárosító rohamokat idéz elő egy metrazol nevű szerrel. He noticed his epileptics had no mental health problems, and his mental health patients, his psychiatric patients, seemed to have no epilepsy, and so he thought doing one would obviate the other. The theory was that epilepsy and schizophrenia couldn't coexist in the same brain, and that if epilepsy was induced, that a seizure was caused, it would, quote, drive out the schizophrenia. There's no scientific basis for this whatsoever. A metrazol gyors volt, és nagy hasznot hajtott. Egy reggel alatt egyetlen pszichiáter 50 páciens tudott kémiai sokkal engedelmes és fegyelmezhető állapotba juttatni. 1939-re a metrazol annyira népszerű volt a pszichiáterek és munkatársaik körében, hogy az amerikai kórházak 70%-ában, illetve a világ szinte minden országában használták. Az inzulin és a metrazol pénzügyi sikere egy még több haszonnal kecsegtető, agykárosító görcsöket előidéző módszer kidolgozását hozta magával. How is electric shock therapy done? We use these electrodes. We place them on the patient's head like this, and then by means of this machine we pass a controlled electric current through the brain, just for a fraction of a second. The patient doesn't feel it. A csodagyógymód hátterében álló történet egy római vágóhídon kezdődött. In Italy, in 1938, two Italian psychiatrists decided to observe that before slaughtering pigs, in order to make the pigs more docile, they would apply electrodes to their temples that were hooked up to wall current, and that this stunned the pigs, but it didn't kill them, and they could then slaughter them. Well, this gave them the encouragement to try inducing convulsions with electricity. We would see teeth falling out, broken spines, bones knocked out of joint, broken bones, and people even getting internal organ damage from being restrained while they were having these uncontrolled writhing seizures, convulsions. Many patients have been returned to their homes and jobs who might still be here if it were not for this helpful form of treatment. Miután sikeresen eladták az agykárosítást kezelésként, a pszichiáterek még precízebb módszereket kerestek az agy célba vételére. Az egész 1848-ban kezdődött, amikor egy robbanás egy acélrudat fúrt át egy vermonti vasúti munkás Phineas Gage fején. Bár Gage túlélte ezt, személyisége drámaian megváltozott. 70 évvel később egy portugál neurológus, Igaz Moniz megpróbált hasonló eredményt elérni azáltal, hogy lyukat fúrt egy páciens koponyájába, és tiszta alkoholt fecskendezett közvetlenül az agyba, elpusztítva a homloklebeny szövetét. Moniz az új eljárásnak a lobotómia nevet adta. Dr. Walter J. Freeman vált a lobotómia leghírhettebb gyakorlójává.
Felfedezte, hogy ezt gyorsabban is el tudja végezni, anélkül, hogy át kellene fúrnia a koponyát. There was no anesthesia, and he would just lift up the eye and stick nothing more than an ice pick right into the brain, right under the orbital bone, and then just rake the thing back and forth until he was satisfied that he had caused enough disruption of brain tissue, and then pull it out. Freeman a lobotomobilján járta az országot, szétvagdosva pácienseinek agyát a színpadon, vagy néha egyszerűen a járművében. And he would pull up and offer lobotomies to people, get referrals from the local doctors, or sometimes people didn't even go through doctors. They'd go right to the lobotomobile, and he would just do the brain damaging procedure right there. Mire a sebészi engedélyét visszavonták, miután az utolsó páciense a műtőasztalon halt meg, Freeman több mint 3500 lobotómiát hajtott végre vagy felügyelt, melyeknek több mint 25%-a a saját bevallása szerint vegetáló állapotot eredményezett a pácienseknél. They lobotomized 1 million people in the 40s and the 50s and beginning of the 60s until they came to the conclusion that this was a destructive treatment. Bár a csodás gyógymódok beszámolóiról hamar kiderült, hogy agykárosító csalások, a pszichiáterek egy lépéssel már előrébb jártak. Új agysebészeti formákat találtak ki, melyeket orvosi előrelépéseknek állítottak be. I completely shudder from head to toe. And that's what I heard in my head when he drilled something in my brain. Northwest, actually, of the centre home. Sorry, I had to do that. Yeah, why did you have to do that? I went all funny and all. Did you? My head all shook inside. Oh dear. All my head shook inside. Yes, all right. Everything shook, the eyes, everything, the teeth. Oh, that's well. That was grievous bodily harm done to my brain. And nobody has the right anyway to play God with somebody's brain. The whole operation took about 8.5 hours, and they kept me awake for every second of it, and I remember every second of it. And I still remember it to this day because I have this operation every day of my life. Whether I like it or not, I have it. A pszichiáterek még mindig büszkén propagálják a lobotómiát, a kezelést, mely évente 31 millió dollárt hoz nekik. A lobotómia rossz hírneve miatt a pszichiáterek gyorsan újra előtérbe helyezték az elektrosokkot, átnevezve elektrokonvulzív terápiának, ECT. Most már érzéstelenítőt adnak a pácienseknek, hogy elnyomják üvöltéseiket, valamint izombénító anyagokat, hogy megkíméljék magukat a vonaglás látványától. The main misconception that people have about ECT is that it's new and improved. The new and improved refers strictly to these cosmetic improvements because, in fact, they make it easier on the witnesses. The person isn't shaking all over the table. They're paralyzed now. It isn't new, it isn't improved, it is worse. Every 10 years or so there tends to be, first of all, a denial that it causes any harm. Secondly, an acknowledgement that it might have caused harm, but here's a whole new approach, and now this one is blameless, without any research to back it up. The ECT machine can produce anywhere from 50 to 400 volts. It's the kind of energy that we use for industrial machinery that might be in a steel mill or a printing press, some large piece of machinery. It's an extraordinary amount of energy and it causes a great deal of damage. Bár az elektrosokkal jogtalanul fegyelmezett rabokról szóló történetek nagy nyilvánosságot kapnak, a pszichiáterek által az ECT-hez kiadagolt elektromosság ennek 33-szorosa. Ez a károkozás gyakran a legsebezhetőbbeket érinti. Az elektrosokot elszenvedők 2/3 nő, akiket olyasmikkel diagnosztizálnak, mint premenstruációs szindróma, klimaxos zavar vagy szülés utáni depresszió. Az elektrosokkolt páciensek fele idős ember. Mivel a kormány egészségügyi támogatása 65 éves kortól lép életbe, 65 évesen 360%-kal többen kapnak elektrosokkot Amerikában, mint 64 évesen. És hová vezet mindez? 40 000 halott és számtalan olyan agykárosult, akiknek még reményük sem lehet arra, hogy újra normális életet éljenek. Mindössze $12 elektromosságért a pszichiáterek csak az Egyesült Államokban több mint $5 milliárd csöpörnek be.
Ám a pszichiáterek következő csodagyógymódja nagyobb bevételt eredményez, mint bármi azelőtt, mert gyorsabb, olcsóbb, és minden férfit, nőt és gyermeket egy életre a páciensükké tesz. Az 1950-es évek elejére a pszichiáterek felfedezték következő csodálatos gyógymódjukat. Egy eredetileg sertések élősködőinek kiirtására tervezett vegyületet, ami nagyjából ugyanúgy gátolja az agyműködést, mintha egy jégcsákányt szúrnának a szemüregbe. Egy régi kezelési mód új köntösben. With the advent of these new tranquilizing drugs, it seems not too much to say that we're on the verge of an entirely new era in the treatment of mental illness. A kanadai pszichiáter Heinz Lehmann kémiai lobotómiának nevezte a torazint, és úgy jellemezte, mint könnyen bevehető pirulát, melynek ugyanaz a hatása, mint az agysebészetnek, csak annak kényelmetlenségei nélkül. Thorazine provided psychiatry with the entry into mainstream medicine. It had its magic bullet. If I'm a psychiatrist and I have to spend an hour talking to someone in psychotherapy, there's only so much I can charge for that hour. But if I can come in, give you a pill, and send you back out in 15 minutes or 10 minutes, that's a much more efficient use of my time monetarily. Amit a pszichiáterek nem mondtak el a közönségnek, az az, hogy a torazin bénító idegrendszeri állapotot okoz, más néven tardiv diszkinéziát. And that's a neurological syndrome where you have muscle twitches, abnormal jerks, which are uncontrolled, and they either last for a long time or sometimes they're permanent. So that's very clear, very well recognized long-term or permanent brain damage from these medications. Mr. Blount has virtually no signs of his original illness now. The signs that the movements of his mouth are completely side effects of the drugs that he was on for 20 years. Mr. Blount is quite rational. He understands what's going on. And if you're patient, he can carry on a very rational conversation with you. Even when you remove the drug, it may still remain. It means you have caused a permanent disabling of the brain. In the late 50s, you get the first signs of it, people starting to worry about it. But it's not until the late 70s that psychiatrists start warning their patients about it. 20 years. A torazin gyártójának, a SmithKline Frenchnek jó oka volt leplezni a rossz híreket. Csupán az első évben a cég 3000%-os megtérülés söpört be az eredeti befektetésből. Még a közönséget és a sajtót nem tájékoztatták a súlyos és bénulást okozó mellékhatásokról, nagynevű orvosok és pszichiáterek találkoztak Puerto Ricóban, hogy a pszichiátriai szerek jövőbeli terjesztésének alapjait lefektessék. Dr. Nathan Klein pszichiáter ezt írta a konferencia összefoglalójában. The present breadth of drug use may be almost trivial when we compare it to the possible number of chemical substances that will be available for the control of selective aspects of man's life in the year 2000. Dr. Klein járt az élen abban a mozgalomban, amely új pszichiátriai csodaszerekkel árasztotta el a világpiacot, és amelyet egy óriási, több $100 millió propagandagépezet támogatott. A pszichiátria így drogkereskedők iparágává vált. 1970-re az Amerikai Pszichiátriai Társaság olyannyira a gyógyszergyárak pénzére támaszkodott, hogy éves költségvetésének 30%-át a hivatalos kiadványaikban megjelenő gyógyszeripari reklámok jelentették. So we had money flowing to trade organizations, we had money flowing to the doctors, and to their journals. Well, we all know that is going to influence how they think. The majority of National Institute of Mental Health and National Institute of Health scientists are getting more money from drug companies on the side than their tax-based salary. Ahhoz, hogy ilyen sok pénzt keressenek, a pszichiátereknek igazolásképpen mindössze egy tudományos elméletre volt szüksége. A megoldás? Egy hivatalos jelentés, amely azt állítja, hogy minden mentális probléma az agy úgynevezett kémiai egyensúlyzavarából ered, és a javuláshoz gyógyszerre van szükség. This chemical imbalance is one of the greatest fallacies ever foisted upon patients and the public. There is no chemical test to show an imbalance related to any psychiatric disease, whether it's depression, anxiety, what have you. The chemical imbalance is for the benefit of the psychiatrist.
It has to be there so that psychiatrists can treat it. De a csaló kémiai egyensúlyzavar elméletek nem tudták eltüntetni az egyre növekvő számú mindennapos és hátborzongató mellékhatásokat, mint például az akatéziát. Akathisia is like an extreme nervous, inner nervous agitation. People describe it as wanting to crawl out of their own skins. And this happens with great frequency, and it is absolutely, totally well understood to be associated with suicide and violence and homicide. A mellékhatásokról éveken át érkező jelentések, az erőszakos esetek, öncsonkítások és elhalálozások sora után 1991-ben orvosok, törvényhozók és a nyilvánosság arra kényszerítették az FDA-t, hogy vizsgálatot rendeljen el. I know with absolute certainty that if Charles had any idea of the side effects of Prozac, he would never have taken it. I had two sons, David Lee, age 8, Billy 16. Wife 20 years, all gone. I'll tell you why. After being on Prozac for 21 days, my wife shot and killed both of these two boys right here. She turned the gun to herself and shot herself twice. I took the 9mm automatic, sat down on the bed and put the gun to my head. And I blew a 4-inch hole out the back of my arm instead of my head. Thank God I was a lousy shot. Had someone looked further into Prozac, steps could have been taken to avoid it. Aminek elfogulatlan vizsgálatnak kellett volna lennie, az egy pszichiáterekből álló testület volt, akik nagy többségét pénzügyi szálak fűzték gyógyszeripari cégekhez. They basically couldn't find an expert, a doctor, a psychiatrist, at a leading medical school who basically in some way or another didn't have a consulting agreement, hadn't taken money from the pharmaceutical companies. I do not find from the evidence today that there is credible evidence to support a conclusion that antidepressant drugs cause the emergence and or the intensification of suicidality and or other violent behaviors. 500 deaths, 33 murder cases, and over 20,000 adverse side effects. Would you like to tell me why this drug is still on the market? Is there an alliance, an unholy alliance between psychiatric community, the pharmaceutical industry, and the FDA? And the answer is yes. Ez a szentségtelen szövetség túl nyilvánvalóvá vált 1997-ben, amikor a gyógyszergyárak rávették az FDA-t, hogy engedje őket közvetlenül a közönségnek reklámozni. A pszichiáterek orvosi jóváhagyásával az ezt követő 3 évben a pszichiátriai szerek eladása közel 2,5-szeresére szökött. Amikor az erőszakos cselekmények és öngyilkosságok száma átszakította a plafont, a közfelháborodás arra sarkalta az FDA-t, hogy figyelmeztetéssel lássa el az antidepresszánsokat. De addigra 13 év telt el. Dollármilliárdokat zsebeltek be, és a pszichiáterek már új csodaszereiket hirdették. A világ lakosságának több mint 8%-a szedett már pszichiátriai szereket, melyeket egy áltudomány támogat, és amelyeket olyan hatóságok engedélyeznek, akiket lefizettek és pénzelnek. Az ártalmas szerek közel évi 27 milliárd dollárt hoznak. És még a pszichiáterek azon fáradoztak, hogy minden elérhető embert diagnosztizáljanak és gyógyszerezzenek. Egy másik fronton is folytatták ostromukat, legszemélyesebb szabadságjogainkkal szemben. A pszichiáterek kizárólagos jogot követelnek annak eldöntésére, hogy mi a legjobb az úgynevezett mentálisan betegeknek. Végül is a mentálisan betegek őrültek, és képtelenek pontosan értékelni saját kezelésüket. A pszichiáterek a kényszerbeszállításnak nevezett módszert használják arra, hogy rákényszerítsék tekintélyüket másokra, és intézményeiket kihasználtan és jövedelmezőnek tartsák. When you go to a real doctor, say a family doctor or a cardiologist, a patient always has the right to refuse treatment. So there is no such thing as involuntary treatment when it comes to clinical medicine as practiced by real doctors. Psychiatrists, of course, believe that people can be treated against their will. 1956-ban egy pszichiáter, Winfred Overholzer a kongresszus elé terjesztett egy tervet, amely a kényszerbeszállítások egészen új szintjét jelentette volna. A terv ez volt.
vásárolni egy 1 millió hektáros földterületet Alaszkában, ott építeni egy nagy mentális intézetet, és megváltoztatni a beszállítási törvényeket, hogy bárkit elszállíthassanak egy pszichiáter puszta bólintására. A törvénytervezet simán átjutott a képviselőházon. Amikor azonban a nagy közönség tudomást szerzett a tervről, felháborodás tört ki, és a tervet amerikai Szibériaként emlegették. A szenátus gyorsan elutasította a törvényt. Bár a Szibéria törvénytervezet kudarca megakadályozta a nagy terveket, a kényszerbeszállítások továbbra is a leghatékonyabb és legjövedelmezőbb módja maradt a pszichiátriai intézeti ágyak feltöltésének. Again, the person has committed no crime and has no trial and is sent directly to a mental hospital, which is really a prison. How many people go to an insane asylum and say, please lock me up? Doctors don't lock up anybody. Psychiatrists lock you up. Még a gyerekeket is el lehet szakítani a szüleiktől, és a jogi védelem esélye csekély. They just invaded our home. They came in with officers. Our kids were scared. You know, they come in with pieces of paper and say, you're giving us your kids. And it's like, you know, how can they just come in and do that? She said, you could be arrested for medical neglect. And I said, but how was that when, you know, this is my child? And I see that he doesn't need that much medication. Why would you threaten me with something like that? At 10 p.m., 2 policemen and 2 social workers came to my house and took all 4 of my kids away. Miután a pácienst beszállítják a pszichiátriára, begyógyszerezik és gyakran fizikailag korlátozzák. The more a person objects, the more this objection is construed as symptom of a mental illness. At which point the person would be locked up in restraints. There would be the ankle, the knee, the waist, the head, the wrist, and the shoulder restraints. And if when that process was happening, if there was almost any resistance at all, the person then would be medicated to a point where they would almost be knocked out. We had one case where they actually took a patient in a seclusion room and beat him up. Then they lied about it to the services that investigated. So it's a pretty wide range of abuse issues that we've encountered. Az intézetek dolgozói esetenként erőszakra provokálják a pácienseket, hogy akár napi $1600 is kiszámlázhassanak a biztosítóknak minden bezárt páciensért. A patient would resist diagnosis, resist treatment, and also want to leave treatment while they were at the hospital, and invariably, every time, that person's situation would be exacerbated until they were put in constraints and medicated, at which point there would be documented reasons to keep that person in treatment. Az ilyen eljárások költségét az adófizetők állják, a növekvő egészségbiztosítási járulékok formájában. Az áldozatok számára viszont az élmény traumatikus, sőt, néha halálos. 16-year-old Rochelle Claiborne died in Laurel Ridge's care last August. The state report shows during the restraint, quote, Rochelle stated several times she could not breathe. In almost all respects, the staff behaved appropriately, followed the standards. A korlátozásról szóló pontatlan vagy kijátszható törvények kihasználása miatt a pszichiáterek, illetve munkatársaik szinte soha nem tehetők büntetőjogilag felelőssé testi sértésért, tettlegességért vagy gyilkosságért. He begged me to take him home, take him out of there, that they were treating him wrongly, and he didn't want to stay there. And I got a call that there had been an accident, that they held him down until he couldn't breathe anymore. I wish I would have listened to him, take him out of there before it had happened. And then I miss him every day. And I wish I could have him back, but I can't. A mai napig senkit sem helyeztek vád alá a gyermek megölése miatt. Az idősek gyakori célpontjai a pszichiátriai visszaéléseknek. Az idős emberek kezelése az elmegyógyintézetekben évi $29 milliárd kerül a magán- és állami biztosítóknak. Unwarranted commitment has occurred that wouldn't have occurred if the people hadn't had insurance. The proof of that pudding is generally in how fast they get out once the insurance runs out. Involuntary commitment is a form of psychiatric slavery, where persons are treated as if they're property and they are deprived of liberty and people are making money in the process. As long as we have involuntary malhospitalization, psychiatry is a prison work. It's a crime against humanity. It is not medicine. Minden nap, minden percében valakit kényszerkezelésre szállítanak be egy pszichiátriai intézménybe.
És ha ön azt gondolja, hogy ez nem történhet meg önnel, vagy valamelyik ismerősével, akkor gondolja át még egyszer. Amerikában minden 75. másodpercben bevisznek valakit akarata ellenére. Az 1965 óta az amerikai intézményeknek kifizetett összesen több mint $1 billió a pszichiáterek igen jövedelmező vállalkozást kreáltak maguknak, amely a törvény homályos értelmezése mögé bújik. Ám a pszichiáterek túl gyakran követnek el túl kirívó törvénytelenségeket. The FBI has raided the headquarters of one of the nation's largest operators of psychiatric hospitals. Hundreds complained of overbilling, misdiagnosed conditions, and insurance fraud. Investigators say they found more than 5,000 similar cases in all 50 states. Psychiatrists clearly are getting rich. Psychiatrists traded drugs for sex, filed false insurance claims, and exploited patients sexually. We have uncovered some of the most elaborate, aggressive, creative, deceptive, immoral, and illegal schemes being used to fill empty hospital beds with insured and paying patients. Minden pszichiáter esküdt tesz, hogy követi az etikai viselkedési kódexet, hogy a betegeiről való gondoskodást mindenek elé helyezi. De az összes orvosi ág közül a pszichiátriában a legmagasabb a csalások és visszaélések száma. Psychiatry is almost a license to print money. If a doctor were clever enough, and many of them are, there's no reason that they couldn't make at least $500,000 a year fraudulently and get away with it in psychiatry. I don't purport to have deposed every psychiatrist in Las Vegas. I can tell you for a fact I haven't. Maybe I've deposed half, and by and large they were a dishonest, deceitful, lying bunch of people. Megtévesztő és bűnös számlázási gyakorlatuk annyira elterjedt, hogy a nyomozók külön szlenget használnak ennek leírására, mint a kaliforniai integetés és a $100 készfogás. $100 handshake is when usually a patient is institutionalized. Psychiatrist, psychologist will visit that person, shake hands with them, say, hello, I'm Dr. So-and-so, I'm taking care of your problem here, and then leaves. They might have 10 or 20 patients there. They bill an hour for each one, and they might be in the hospital for a total of 30 minutes. So 20 patients, 20 hours, and they'd send the bills off to Medicaid. We see that most of the victims of recovered memory therapy were women who had excellent health insurance, whether it was government insurance or private insurance, because many insurance policies wouldn't pay for this kind of long-term nonsense. So those people were targeted because of the nature of the insurance that they had. Az amerikai pszichiátriai ipar évente $40 milliárd csal ki az állami és magánbiztosítóktól bármilyen lehetséges eszközt felhasználva a közönség megtévesztésére. There were some advertisements, very seductive advertisements for people wanting to lose weight and were having problems losing weight. And they would be given, all expenses paid to go to a particular spa. But when they got to this spa and went in and signed in, it wasn't a spa, it was a psychiatric center. And then they couldn't get out. What instead they received massive doses of mind-altering drugs, and they were kept for a lengthy period of time, and their insurance carrier was billed tremendous amounts of money for something that was unnecessary. De a hazugságok túlnyúlnak a pszichiátriai osztályokon, a bíróságokra, ahol fizetett tanúkként bármit elmondanak, hogy megkaphassák fizetségüket. A psychiatric expert who will have one opinion in one scenario and a completely opposite opinion in another scenario based on which law firm or governmental agency is paying for his time. These psychiatrists on one hand will tell the public that suicide can be prevented, but will go into court and tell a jury that suicide cannot be prevented. And then once you show his prior inconsistent statements, you also show that he is paid very well by pharmaceuticals, then the jury says, you know what, we're not so sure about you because you just lied to us.
A mohóság, tisztességtelenség és kapzsiság mellett ott vannak a szexuális bűncselekményeik. A pszichiáterek Amerika orvosainak csupán 6%-át teszik ki, ám az orvosok által elkövetett szexuális bűncselekmények 1/3 ők követik el. It has happened so often that by the mid-80s, the insurance companies who insure physicians across America started writing sexual claims out of the policies altogether. That's how common it was. The system was so broken that more than 25,000 complaints had been registered, but nothing acted upon. When a psychiatrist has a patient, a female patient, and abuses them sexually, there's a very high probability they'll get away with it. I've seen many cases where the mental health professional becomes very disturbed and is using very strange and odd treatments, and that can go on for many years with no one finding out about it because it's not very public. It's quite private. Things happen behind closed doors. Tragikus módon szexuális bűncselekményeik gyakran gyermekekre irányulnak. Példa erre dr. C. Markenbury, látszólag egy köztiszteletben álló tagja volt a közösségének, de mindez összedőlt, amikor gyermekek szexuális zaklatásának vágyával letartóztatták. Kis teherautónyi gyermekpornográfiát vittek el az otthonából. Az ezt követő nyomozás pedig felfedte korábbi pácienseivel való szexuális visszaéléseit. 7 és 17 év közötti fiúk, akiket lefényképezett, és akikkel fajtalankodott. Mindez része volt annak, amit a per során Barry 50 év féktelen, fel nem fedett gyermekekkel történő szexuális kalandjainak neveztek. Ez nem egy elszigetelt eset. Ez a szakma tagjainak gondosan leplezett jellegzetessége. Szinte minden városban, államban, országban találunk pszichiátereket, akik nemi erőszakot, szexuális visszaéléseket, gyilkosságot és csalást követnek el. És amint látni fogja, a pszichiátria egész hitelessége a legnagyobb csalásra épül. I was diagnosed with a chemical imbalance, manic depression. They diagnosed me with having ADD. He told me I had conduct disorder, ADHD, mild depression, major depression, manic depressive, borderline personality disorder, compulsive disorder, anxiety, depression, and schizophrenia, and depression, sleep disorder, identity problem disorder. There's no such thing as mental disorder. A mental disorder is whatever someone says it is, and if the person saying this is a mental disorder has enough power and influence, then people believe, oh, that's a mental disorder. De hitelesség nélkül nincs hatalom vagy befolyás. Ezért a pszichiátria hitelességet gyárt magának. It's based on a grab bag of checklists for disorders that are published in a book called the DSM, which is the Diagnostic and Statistical Manual. There are no statistics in this book, by the way. That just makes it sound more scientific. They create this cluster of disease, and they get together and they vote. Is this a disease? All in favor, say aye. It's marketed as a scientifically based document. Now, the American Psychiatric Association, which publishes the DSM, do a lot of work to create an aura of scientific precision around the DSM, but it's not scientifically based. A DSM első kiadása óta a diagnosztikai kézikönyvbe beszavazott mentális rendellenességek száma 374-re nőtt, és a pszichiáterek minden új rendellenességgel a nagy közönség átejtésének egy újabb módját hozzák létre. If you have 27 ways to bill in the DSM, that's 27 ways to bill. If you have 300, that's 300 ways to bill. So you can pretty much find anyone walking on the street that can fit into a DSM somehow. When you build insurance companies, you can't say the word. You've got to send in a number. And they have numbers for the most ridiculous things. You know, like arguing with your mother or peeing in the bed. Adolescent rebellion disorder is an official psychiatric diagnosis. Arithmetic learning disorder is an official psychiatric diagnosis. General anxiety disorder is a recent diagnosis. For each one, there is a 5-digit code
with a decimal point. Now, the implication of that is if I have illness 403.16, that's different in some important and scientifically proven way from someone who has 403.17. And nothing could be further from the truth. Hihetetlen, hogy miközben a DSM-et tudományos tényként mutatják be a világnak, a pszichiáterek nyíltan beismerik, hogy nélkülöz minden tudományos alapot. We have no diagnostic reliable markers for almost any illness there is in the DSM. What we're testing for in psychiatry, it's hard to say because there's nothing specifically. But as far as a test that's clinically useful, basically we're not there yet. We don't have any laboratory tests that we can use to determine whether somebody does or doesn't have a mental illness. There are no good biological tests for detecting mental illness. There is no test, there's no biopsy you can do. There is no chemical test right now. There are no specific tests to confirm the diagnosis or show the improvement, like any blood tests or any x-rays or anything like that. Oh, in my practice I don't do any tests. I just speak with people and listen to them, and then I make a decision in what kind of illness. Ezek a diagnózisok olyan sokfélék, mint az őket felállító pszichiáterek. Ezen a rejtett kamerás felvételen egy személy több pszichiátert látogatott meg, és mindegyiknél ugyanazokról a tünetekről panaszkodott. I'm extremely unorganized, and I didn't used to be. It's caused problems in the family. It's caused problems getting, I'm self-employed. You've got ADD, ADHD, you're depressed, and your depression is bipolar depressed. If you have a brain chemistry disorder, it's probably genetic. You have a lot of the symptoms of depression. So it seems like it is a mixed picture. What that means is like we got some depressive symptoms and some, high symptoms. If you're bipolar, I'll need to give you a mood stabilizer. We don't know. I can't doubt it. Considered low-grade bipolar. You are more of the ADD than ADHD. And as far as medications for depression, because I would recommend that you start a medication, which are Prozac, Zoloft, Paxil, Celexa. Usually Propylene XR is pretty good. They'll give you some Lexapro in the morning and some Trazodone at night. Lamictal is a better medication for that. It works on your depression also. But the treatment for any bipolar cycling is the same. The lithium. Remeron is another one. Trazodone. Segrodol. Depakote. Wellbutrin. Lexapro. Lamictal. Equitroid. Depakote. Lithium. Ambien. You may need an antidepressant also with your Lamictal. We don't know if I give you a medication if it is going to work or not. To a certain degree, it's trial and error. You never know if it's the right drug. How many people have I cured? Well, there are no real cures right now in psychiatry. I have cured none of my patients. We're always challenged by our lack of knowledge. In fact, we don't know what the causes of mental illness are. Most mental illnesses, we do not know the cause. Of course, it would be nice to know exact reasons of disorders, but maybe in the future. I'm the Director of Research at the American Psychiatric Association. We don't know the etiology of really any of the mental disorders at the present time. DSM-5 is coming out. It's grown to 10 times its original size, and it labels everybody. I could find 5 diagnoses that would fit you or anybody else. Hasonlítsuk össze ezt a patológia kutatási módszereivel. A patológia vagy kórtan valódi tudomány, és precíz diagnosztikai tesztek segítségével tár fel valós betegségeket. We do millions of laboratory tests as well as the structural examination and the microscopic examination. It's a whole series of applied scientific procedures. In the case of psychiatry, there isn't any laboratory tool that can precisely identify a psychiatric disease and allow it to be classified. It's not as if there's some study of tissue or some study of the body or some study of matter. These are all categories which are made up. They're simply made up. They don't exist in nature. They're decided upon by psychiatrists and voted on. Nem csak a pszichiáterek húznak előnyt a DSM-ből. Bárhol is botlunk pszichiátriai diagnózisba, ott pszichiátriai szereket is találunk. The pharmaceutical corporations now contribute enormous sums of money for the education of psychiatric residents and for the support of research by their professors.
So that psychiatry today has become in America, has become very largely learning which drug to use with which disease or disorder. We need to make sure that we understand the very close interactions among the American Psychiatric Association with its DSM, the pharmaceutical companies, who love the fact that every time there's a new edition of the DSM, there are dozens more categories in there, and so more conditions for the drug companies to say, oh, we've got a pill for that. Egy 2006-ban készült tanulmány feltárta, hogy azoknak a pszichiátereknek, akik a következő DSM-ben felsorolandó rendellenességekről határoznak, 56%-a legalább egy gyógyszergyártó céggel pénzügyi kapcsolatban áll. Ma látjuk, hogy mi ennek a következménye. Szerek áradata, amelyek mindegyik egy kitalált rendellenességet céloz meg, amelyre a DSM-ben található önkényes diagnózis ad alapot. The fact that it is couched in the language of science, without necessarily having any of the scientific data or underpinnings to justify it, is as threatening as anything we've seen today. És a pszichiátria legújabb és legdrágább húzása a nagyközönség megtévesztésére a hiteles orvostudomány imitálásával az agyréteg felvételei. We can scan all the brains we want to. The fact that we see changes in different people's brains, changes in functioning, doesn't mean that we've discovered anything that has its origin in the brain. It just means that we're seeing changes, but it doesn't mean that there's something wrong with the brain. A pszichiáterek és pszichológusok az egész világon 450 millió embert minősítenek mentálisan betegnek a DSM segítségével. Ez annyi ember, mint Franciaország, Olaszország, Németország, Kanada, Ausztrália, az Egyesült Királyság és Oroszország lakossága együttvéve. Mi alatt az általuk reklámozott pszichiátriai szerek eladása elérte az évi 27 milliárd dollárt. A világ kormányaitól ezekért a páciensekért kapott pénzek évi 440 milliárd dollárhoz juttatják a pszichiátriát. És a pénz nagy része azok diagnosztizálásából és gyógyszerezéséből származik, akik a legsebezhetőbbek. We have swallowed all manner of poisonous certainties fed us by our parents and school teachers. If the race is to be freed from its crippling burden of good and evil, it must be psychiatrists who take the original responsibility. Brock Chisholm nyilatkozata jól jellemezte a pszichiátria iskolarendszerünk elleni közvetlen támadását. They actually said the purpose was social control. Not to pass on knowledge, not to give him something so that he can go into the world of work. 1950-ben pszichiáterek és pszichológusok a világ minden részéről találkoztak a Fehérházban, hogy egy teljesen új irányvonalat szabjanak a közoktatási rendszernek. The White House Conference on Mental Health in the 1950s was a landmark that served to bolster the idea that schools would serve their communities better as mental health clinics than they would as institutions of learning. In the early 60s, the world of psychiatry started to really go places in this country. Little by little, it came into our schools, our educational system. És 1965-re törvénybe iktatták. A pszichiáterek zöld utat kaptak ahhoz, hogy tömegesen megbélyegezzék és begyógyszerezzék az iskolás gyerekeket. A child is labeled ADD or ADHD the minute he can't sit still for a 10-15 minute period of time, or he talks constantly, or ignores the teacher completely. That will get him and earn him an ADD or ADHD label. A figyelemhiányos hiperaktivitással, az ADHD-val való megbélyegzés 1987-ben kezdett igazán hatalmas méreteket ölteni. Egy éven belül mintegy 500 000 amerikai gyermeket diagnosztizáltak ADHD-val. 1994-re ez a szám 4,4 millióra szökött fel.
Válaszul a széleskörű riadalomra, amit ez a látszólagos mentális betegség járvány okozott, az USA kormány által finanszírozott egészségügyi intézetek összehívtak egy bizottságot vezető orvosokból és pszichiáterekből, hogy megmagyarázzák a szülőknek és oktatóknak, mi is az az ADHD valójában. I would like any member of the panel to describe a typical ADHD in terms of symptomatology. Mark, would you like to? Since you see them in your practice. I mean, I think the panel has been frank in, the difficulties here are immense in terms of these, I mean, it is hard, it's very hard to know how to answer this question. They cannot, even when, they are as if driven by a motive. There are some good clinical descriptions. And I think, I think part of the problem is the profession keeps changing the diagnosis. At this time, we do not have a diagnostic test for ADHD. Therefore, the validity of the disorder continues to be a problem. De ez a megdöbbentő beismerés sem állította meg az iskolai pszichiátereket. 2 évvel később az amerikai tanulók körében diagnosztizált ADHD-s esetek száma 6 millióra szökött fel. Jelenleg a világon összesen 20 millió gyermek van megbélyegezve valamiféle tanulási zavarral. A diagnózisok gyakran csupán percek alatt születnek meg. We would sit behind a two-way mirror along with the parents. We would then look at the child. We would do small manipulative activities with them to see where their deficit was. It was wrong what we were doing. We were looking at a 5-minute glimpse of this child's life and saying, okay, here you go. Here's a little pill, take it, you'll be fine. Ezek a kis tabletták, mint a Ritalin, az Adderall és a Concerta, az USA kábítószerellenes ügynöksége, a DEA szerint erős függőséget okoznak, éppen úgy, mint a kokain, a heroin és a metamfetamin. When I was on the Ritalin, it made me just feel like totally different, like I wasn't even who I was. I was, flipping out, was twitching, going crazy. I felt like I was out of it all the time, like I wasn't there, I wasn't human. You're just a zombie, pretty much. You do what you can just to get by and just don't do anything extra. My mother never teased me, but she thought I really had ADHD and I was wrong, and I had something wrong with me. So I thought she'd feel bad and feel sorry for me if I died, but then again, I thought that she would miss me a lot, and I also love her a little more than I wanted to kill myself. And so I stopped when I realized that. A rengeteg receptre felírt szer új bevételi forrást teremtett a gyerekeknek. Az iskolatársaiknak kezdték árusítani őket. It's called kitty cocaine. They take the Ritalin and they just repackage it and they sell it on campus to the kids because it's like speed. I figured if I was going to do drugs, I might as well make it worth it. And I ended up doing street drugs and then I ended up getting into it really bad. We're looking at marijuana and other things as being gateway drugs, and actually the so-called medications are a greater gateway drug. The Ritalin drugs are backfiring big time because if the child is already disruptive and he takes cocaine, he's going to be a lot more disruptive after he's taken it. It is not going to calm him down. Boom, she got on the drugs and her personality changed, her behaviors changed, they became erratic and dark and violent, and it was just a nightmare. He kept having adverse reactions, becoming very, very angry. He could not control his behavior, he couldn't control his temper. He was on 5 different psych meds, Prozac and lithium, and he was 7 years old. And he was unable to function. He would have rages and then crying and all kinds of just violent rages, grabbing knives and all of this.
The list includes 15-year-old Kip Kinkle withdrawing from Prozac when he shot 22 classmates, killing 2 after murdering his mother and stepfather at his home in Springfield, Oregon. 18-year-old Jason Hoffman on Effexor and Celexa when he opened fire at his California high school, wounding 5. 15-year-old Sean Cooper on a mix of antidepressants when he shot students in Idaho. And 17-year-old Eric Harris on Luvox when he and partner Dylan Klebold killed 12 classmates and a teacher in the bloodiest school massacre yet, Columbine. És mindez háttérbe szorítja az eredeti okot, amiért a gyerekek iskolába járnak. Hogy oktatást kapjanak. 1970 óta Amerika a 9. helyről a 28. helyre esett vissza az iskolai eredmények világsorrendjében. Ugyanezen időszak alatt a tanulási zavarokkal diagnosztizált amerikai gyerekek száma óriási mértékben megnőtt. A hiperaktivitásra felírt szerek eladása pedig 32-szeresére emelkedett. Children don't ask for psychiatric drugs. Children don't ask to be diagnosed. They don't want to be called crazy. So you ask the classic Roman question, legal question, cui bono, who benefits? The people who makes the diagnosis. Psychiatry should actually go into government, that politicians should listen to psychiatrists. Psychiatrists should be in every parliament and should direct and monitor political activities. A pszichiátria alig több mint 100 év alatt az egész bolygón beszivárgott a társadalomba. Ez nem véletlenül történt. People aren't aware that in 1940 a prominent British psychiatrist, Colonel J.R. Rees, addressed the National Council on Mental Hygiene and set the agenda for psychiatry for the next 60 years. Since then, psychiatrists have been given authority in nearly every sector of our society, with tragic results. We must aim to make it permeate every educational activity in our national life. Public life, politics and industry, should all of them be within our sphere of influence. We have made a useful attack upon a number of professions. The 2 easiest of them, naturally, are the teaching profession and the church. The most difficult are law and medicine. Rees kollégája G. Brock Chisholm pszichiáter, a Mentális Egészségügyi Világszövetség társalapítója később kiterjesztette a pszichiátriára vonatkozó terveket. To achieve world government, it is necessary to remove from the minds of men their individualism, loyalty to family traditions, national patriotism and religious dogmas. Fő tervük megvalósításához az amerikai pszichiáterek meggyőzték az USA kongresszusát, hogy a mentális betegségek olyan országos fenyegetés, amelyet csak ők tudnak legyőzni, jelentősen megnövelt költségvetési támogatással. Így indultak meg az óriási amerikai kormánytámogatások a pszichiátriai kutatások finanszírozására. Ez az 1946-os évi $1 millió mára $1,4 milliárd nőtt, amely több mint 139.000%-os növekedés. Ahogy a pszichiátria befolyása elterjedt szerte Amerikában, ugyanúgy elterjedt az egész világon is. A világ különböző részeit érintő krízisek mögött ott találjuk a pszichiátria befolyását. Például Jovan Rašković, szerb pszichiáter, horvátok és muzulmánok elleni etnikai tisztogatást követelt, mert az volt a meggyőződése, hogy ezek az emberek fajilag alsóbrendűek. Az eredmény. Az 1990-es években Boszniában Rašković kollégája Radovan Karadžić pszichiáter, valamint Slobodan Milošević miniszterelnök koncentrációs táborokat hoztak létre a Balkánon, ahol megint csak ártatlan emberek tömegeit kínozták, erőszakolták meg és gyilkolták le. Egy katonai pszichiáter elmagyarázta, hogyan csinálták ezt. C'est très difficile tuer millions de personnes. C'est très difficile techniquement. Difficile. Les Allemands étaient bons techniciens et ils pouvaient seulement 6 millions de juifs exterminés. Ils massacrent, par exemple, 100 ou 200 de personnes. Ou
viol sans femme et sans jeune fille. Pour que les autres sont effrayés et échappent. Alors vous avez le terrain pur. A 100 éves pavlovi kondicionálást párosítva a modern elmekontroll technikákkal a pszichiáterek és a pszichológusok átlagos embereket, sőt még gyerekeket is tömeggyilkosokká tudnak tenni. You could train them to use firearms indiscriminately. You could train them to shoot people with very little feeling or thought. You could train them to use abusive and brutalizing procedures in order to obtain information with no hesitancy, with no concern. Ezen a módon hozzák létre a terroristákat. Szeptember 11-e után Osama Bin Laden tartották a terrortámadások kitervelőjének. De a valódi agytröszt és az Al-Qaida valódi irányítója Ayman al-Zawahiri, aki pszichológiát és gyógyszerészetet tanult a Kairói Egyetemen. Valamint ő írta az Al-Qaida kiképzési kézikönyvét a kényszerítő pszichiátria alkalmazásáról. Ezek alapján dolgozta ki a terrorista robbantásokat Madridban Abu Hafiza, az Al-Qaida egy másik ügynöke, aki ugyanezeket a technikákat alkalmazta az emberek elméjének manipulálására. You can implant memories. Memories are potent sources of motivated behavior. If you implant enough memories of specific kinds, you can shape and change the nature of human thinking and feelings. And it was thought to be a kind of ultimate weapon because what greater weapon could there be than control of the human mind? You can control minds and you can move people around, particularly when you control their lives. It's easier to control their minds. When we look at psychiatry and psychology, social control is the primary agenda. Ennek a programnak a megvalósítása éppen most történik világszerte, és a nagyközönségnek olyan ártalmatlannak hangzó mentális egészségügyi szűrési kampányokként adják be, mint a tini szűrés. The national government is actually encouraging it and wanting to test every single kid in our public school system. All children are put under this kind of a test for psychiatric evaluation. A 10-minute test that tells them absolutely nothing. I predict that upwards of 90% of all the people screened will be diagnosed as having a psychiatric disorder, which means that we'll have an entire generation that will be a perfect profit center. A tini szűrési program hátterében David Sheffer pszichiáter áll, az amerikai Védelmi Minisztérium tanácsadója. They're not just screening children to have complete control of the 52 million children in school. They're screening now, and that bill, they will screen their parents, and they will screen all adults in America. The idea of mass screening for mental illness in the American population, run by a government initiative, is one of the scariest ideas I ever heard of. Psychiatry is politics, has always been politics. It is politics pure and simple, because psychiatry was always the application of force against people who don't want to be forced. It's a sad thing, and parents better wake up. Society better wake up, because we're in serious trouble if they don't. A pszichiátria fő terve, hogy beszivárogjon a társadalom minden részébe, kezd valósággá válni. Nem mentális betegségek járványával van dolgunk, hanem a pszichiátria járványával. Valamit lehet tenni, és kell is tenni ezzel kapcsolatban. Az 1969-ben a Scientológia Egyház által megalapított Állampolgári Bizottság az Emberi Jogokért CCHR kivizsgálja és feltárja a pszichiátria emberjogi visszaéléseit. A CCHR Los Angeles-i központjából koordinálva dokumentálja a pszichiáterek tolakodó és romboló gyakorlatait, publikálja a tényeket, és mindegy 15 nyelven elérhetővé teszi őket. Ezek több mint 8 millió példányban jutottak már el világszerte egészségügyi szakemberekhez, kormányokhoz, pedagógusokhoz és cégtulajdonosokhoz.
A központ szintén otthont ad a világhírű Pszichiátria A halálipar nevű kiállításnak. Ez a rendkívül modern kiállítás 14 dokumentumfilm köré épül, és bemutatja a pszichiátria történetét a kezdeteitől, ahol az elmebetegek állatok módjára ketrecbe voltak zárva, napjaink tömeggyógyszerezéséig, mely kitalált mentális zavarokat hivatott gyógyítani. A kiállítás utazóváltozatai 5 kontinens több 100 városába látogattak el, lehetővé téve 100 000-ek számára, hogy maguk is felfedezhessék a pszichiátria mögött rejtőzködő sötét igazságot. Ami ma egy világméretű emberjogi mozgalom, az több mint 30 éve egyetlen egyén, Győri Viktor szabadságáért való harcként indult, aki egy pennsylvániai kórházba való kényszerbeszállítás áldozata volt. He was interviewed by a psychiatrist who said, I can't understand a word this man is saying. He's incoherent. Obviously a paranoid schizophrenic. Commit him. Which they did. Now, he wasn't babbling incoherently, he was speaking Hungarian. We filed a lawsuit against the hospital. In the middle of the case, the doctor, who was the head of the hospital, stands up and he says, we want nothing more to do with Victor Giori. Győri Viktor kiengedése volt az első eset a több 10 000-ből, amelyekben szerte a világon a CCHR segített. CCHR challenged involuntary commitment laws throughout the United States and internationally, and what we found was that people were being incarcerated without any legal rights. They had no right to an attorney. They could be drugged, shocked, lobotomized without their consent. Példa, Ausztrália, 1977, ahol a CCHR leleplezett egy pszichiátriai gyakorlatot, amelyet mély alváskezelésnek hívtak. Patients were being knocked unconscious with a cocktail of barbiturates and other psychiatric drugs, and they were being subjected to electroshock treatment daily, sometimes twice daily, without their knowledge. Deep sleep treatment had led to 48 deaths. A CCHR nyomozta ki, fedte fel, és több mint 10 éven át harcolt, amíg végül a mély alváskezelést betiltották. Dél-Afrikában a CCHR leleplezte a pszichiátriai táborokat, ahol a páciensekkel kegyetlenkedtek, majd kiadták őket bérbe rabszolgamunkára. Olaszországban a CCHR törvényhozókkal és a médiával dolgozott együtt, rajtaütéseket vezetve a pszichiátriákra, ahol barbár állapotok voltak. Ezután a CCHR bezáratta őket. Japánban a CCHR pszichiáterek és kórházak pénzügyi büntetteit leplezte le, akik becsapták a kormányt és az adófizetőket. Az elkövetőket bíróság elé állították, és tevékenységeiket beszüntették. Az Egyesült Államokban a CCHR az ország legnagyobb magánkézben lévő mentális intézményláncának milliárd dolláros csalásáról rántotta le a leplet. 600 szövetségi ügynök végzett rajtaütéseket 20 államban, bűnvádi eljárások tucatja és összesen milliókra rúgó bírságok következtek, a korrupt kórházak egész lánca csődbe ment, és véglegesen belettek zárva. És minden nyilvános figyelmeztetés mögött, amelyek a pszichiátriai szerekkel kapcsolatban megjelennek, a CCHR áll. CCHR has documented the side effects of these drugs, has taken evidence to the FDA, has gone to Congress, has obtained congressional hearings. It took 13 years before the FDA finally admitted that those drugs can cause suicide and issued black box warnings. We got 9 state laws passed. Following that, it was the introduction of the Child Medication Safety Act in 2004. Csak az elmúlt 3 évben nemzetközileg több mint 50 gyógyszerügyi szakhatóságok által kiadott figyelmeztetés jelent meg a pszichiátriai szerek veszélyeiről. History has told us every workable method that could be used to help people who are seriously disturbed, who do need some sort of treatment, has been suppressed and smashed by the vested interests of psychiatry and the pharmaceutical industry. The public's largely been getting their information from the industry that benefits on putting them on psychiatric drugs. It's an advertising campaign. It's not science, it's marketing. CCHR is causing things to change by being champions for a growing number of well-intentioned people who are risking their professional careers to speak up against the abuses of psychiatry. Having that support from a group like this has made a tremendous difference in what I feel personally that I've been able to accomplish. So I think of CCHR as fellow soldiers. I'm unaware of any other organization that does the kind of work that CCHR does, particularly on the scope and the level that they do. CCHR has been very effective at moving the ball down the field.
one at a time, one state at a time, one legislator at a time. CCHR has had the resources to be able to teach and have legislators become more aware of what the problem with the psychotropic drugs are. CCHR has researched the issue. When you need the facts, you go to CCHR. Ma a CCHR-nak több mint 300 szervezete van a világ számos országában. Bárhol és bármikor is éljenek vissza a pszichiáterek az emberi jogokkal, a CCHR az utcákra megy. Az Egyesült Államoktól Japánig, Kanadától Nagy-Britanniáig a CCHR közismert tagjai vezetik a felvonulásokat a védelem biztosításáért és mindenki szabadságáért a pszichiátriai visszaélésektől. It's essential that CCHR does their job and gets the support to do their job, because the extent to which they do, the whole vehicle that's out of control about psychiatry gets to be contained and gets to be eliminated. It scares me to think if this doesn't happen. I've seen up close what it's like, and it scares the daylights out of me. You have 100,000 people electroshocked every year. You have 17 million children worldwide taking mind-altering drugs. You have people being involuntarily committed every 75 seconds, and it's all under the guise of mental health. The only way that you're going to get humane treatment into the mental health system is to take psychiatry and the vested interests out of the picture. And only then will you see people truly obtaining mental health. You have two choices. Either you pretend you knew nothing about it, or you do something about it. With knowledge comes responsibility. That's why we're here. That's why people are joining forces with CCHR. Mindenféle hitű és foglalkozású emberek ezrei csatlakoztak már az ügyhöz. A CCHR kinyomozza és nyilvánosságra hozza a pszichiátria területén történő emberjogsértéseket. És ezt addig fogja folytatni, amíg a pszichiátria visszaélései és erőszakos gyakorlatai megszűnnek, és mindenki visszakapja emberi jogait és méltóságát. Szükségünk van az ő segítségére. Csatlakozzon hozzánk a harcban!